Alig áll a lábán. Az Aktív Extrában már bepillanthattak a Halálkeringő című film munkálataiba. Az elmúlt napokban forgatták a legkeményebb jeleneteket. Az egyik durva verekedés során a színésznő lábsérülést szenvedett. Dobókat a hatalmas pocakkal és vérző sebekkel igazi akcióban. A színésznő egy terhes rendőrnőt alakít a Halálkeringő című vadi új magyar thrillerben. Éppen ezt a verekedős jelenetet forgatta kollégájával, Mészáros Bélával, mikor hirtelen lesérült. Vagy ott maradt a lábam, amikor el kellett volna mozdítanom, viszont a térdem az ment, vagy pedig én nem mozdultam eléggé időben, és akkor a Béla, Mészáros Béla egy kicsit megrugott. Fogalmam sincs igazából, megmondom őszintén, azt tudom, hogy így valami iszonyatos fájdalom volt. Ezt a jelenetet a színészek már hetek óta gyakorolják, mivel itt nem helyettesíthetik őket kaszkadőrök. Miután nagyon kicsi a helység, ahol vagyunk, ez tulajdonképpen egy kaszkadőr feladat, de hát nem tudják megcsinálni helyettünk, hiszen látszik az arcunk, ezért aztán Gelling Kata, aki ezt az egészet betanította nekünk, ő koordinálta tulajdonképpen az egész verekedést, és nagyon szépen meg is tanította. Bár a baleset után a színésznő még folytatta volna a munkát, a producerek azonban orvoshoz küldték. Szerencsére a vizsgálat ugyanis részleges szallagszakadást állapított meg nála. 50-50%-ra mondta, hogy nem tudja, még 50% esély van arra, hogy meg kell műteni, 50, hogy nem. Ez majd eldől az idővel. A forgatás ezen a héten véget ér, és Kata azt mondja, annyira tetszik neki a szerep, hogy ezt a néhány napot már fél lábon is kibírja.